Köszöntöm nézőinket, bár nem a megszokott díszletben látnak most engem, de ez akkor is egy ismerős. Bizonyára sokan tudják önök közül, hogy Magyarország köztársasági elnöke Tolna megyében, Szekszárdon járt többek között, és hát Schmidt Pált elkísérte erre az útra a felesége, Schmidtné Makrai Katalin asszony. Köszönöm, hogy szánt ránk időt. És hát az első kérdés úgy adódik, jártak már mi felénk? Voltak már Tolna megyében, Szekszárdon? Érdekes a kérdés, mert én tulajdonképpen itt nőttem föl gyerekként Szekszárdon, hiszen nekem a nagyszüleim itt éltek, és én az életem első évét is itt töltöttem Szekszárdon. Milyen érdekes adalék. Én a személy szerint sem tudtam, pedig az ember igyekszik felkészülni egy beszélgetésre. Nem tudom, hogy mennyi idő volt azóta visszajárni, mit tapasztalt, mennyi minden változott, és hát gondolom azért egy ilyen látogatás, ha már ilyen múlt van, akkor az mindig egy kicsit úgy szívmelengető. Az egy év után még nagyon sok évet jártam, és Szekszárdon akkor már csak a nyarakat töltöttem a nagyszüleimnél, és egészen halálukig jártam ide, ami 1965-ben volt a nagymamám, és aztán a nagypapám későbben, de az már nem Szekszárdhoz köthető. Nagyon sok ismerős, nagyon sok emlék, nagyon sok barát, és rokon igazából nem, de barátok és ismerősök. Részben a nagymamám még szüleim mesélése alapján, most, hogy így járom körbe a különböző helyeket, előjönnek az emlékek, részben hát a temető itt van, az újvárosi temetőben a család eltemetve. Katalin azt, hogy miért tartotta fontosnak, hogy erre az országjáró vizitre elkísérje a férjét? Én úgy gondolom, hogy én csak a férjem felesége vagyok, de az a munka, amit ő végez, az egy olyan lehetőséget is ad nekem, hogy olyan utakra, ami neki nem igazán hivatalos út, hanem amit ő szeretne megnézni és látni és emberekkel találkozni, az engem ugyanúgy érdekel. Mert valahol mégiscsak kiegészítjük egymást, és amikor egy férfi elmegy egy ilyen országlátogatásra, én úgy gondolom, hogy ha van lehetősége a feleségnek vele menni, akkor ki tudja egészíteni a programoknak azon részét, ahova talán a férje az már nem jut el. Több szem többet lát. Amikor kinevezték a férjét, akkor utána természetes, hogy rengeteg újságíró faggatta, és ami számomra érdekes volt, hogy minden beszélgetés végén, amikor beszélt nyilván a céljairól, terveiről, nagyon erősen és markánsan hangsúlyozta, hogy egy valami fontos, ugyanaz a közvetlen ember szeretne maradni, szeretné a barátait megtartani, és hát bocsánat a kifejezésért, de ugyanolyan normális családként szeretnének tovább élni, ahogy ezt eddig is tették. Eltelt már egy kis idő. Sikerült ezt megtartani? Lassan egy év lesz, hogy eltelik ez a bizonyos várakozási idő, ami nekem is nagyon érdekes volt, hiszen soha nem voltam ilyen helyzetben. Én nem tudom megítélni, hogy mások hogy látnak engem. Én belülről úgy érzem, hogy maradtam, aki voltam, és talán már nem is fogok változni. Természetes, hogy amikor erről a kinevezésről értesült a család, három lányuk van, hat unokájuk, nem kell ezt szerintem már mondani, akkor mindenki boldog és büszke. De milyen érzés nekik ez a majdnem egy év? Tulajdonképpen ők most már a köztársasági elnök gyermekei, unokái, vagy ők meg tudtak maradni annak, akik voltak? Az a boldog és büszke, amikor megtörtént a úgynevezett választás, mert végülis a parlament választotta meg a férjemet, azért ez egy vegyes érzés volt, mert boldogok voltunk és büszkék, de ugyanakkor éreztük azt az óriási felelősséget, ami ezzel jár, és miután egyikünknek sem volt gyakorlata ebben, hogy kell viselni, mint feleségnek, meg mint a családnak, hogy ez most szóba került, ezért elkezdtünk gondolkodni, de talán nem is kellett gondolkodni, mert rögtön jöttek azok a jelek, amire gondoltuk, hogy na most erre figyelni kell. Esetleges túlzott érdeklődés a család iránt, holott a gyerekeim szerették volna megtartani az ő magánéletüket, ezt úgy visszautasítani, hogy ne sértsenek meg senkit, de hát mégis nem ők a közszereplők. Úgy látom, hogy ez is úgy beállt a helyére, az a bizonyos szorongás, ami azért körülvett, még vesz is bennünket, az is most már kezd megszokottá válni, és talán mi is jobban tudjuk kezelni ezeket a dolgokat. A népszerűség aztán nem ismeretlen, hiszen hát a sportsikerek kapcsán aztán nem lehet nem megemlíteni, hiszen mindenki
annyira jó szívvel, és tényleg olyan erős nosztalgiával gondol arra a bizonyos tévétornára, ami 15 év, azért az azt gondolom, hogy adott egyfajta rutint már abban, hogy hogyan kezelje az embereket, hogyan viseltessen a társadalom iránt, hiszen megismerték, elismerték. De mégis hosszú volt az út mondjuk a tévétornától a Sándor Palotáig? Hát nagyon hosszú volt az út, mert a tévétornától közben a Sándor Palotáig fölnőttek a gyerekeim, sőt unokáim is születtek, és ők is már elég nagyok. Természetesen nagyon sokat segített a közszereplésben az, hogy én nyilvánosan is szerepelhettem emberek előtt, akár mint tévétornász, akár mint a saját sportkarrieremet illetően, hát hiszen én tornász voltam, és engem a nézők néztek, ezt is meg kellett szokni, meg aztán sok mindent csináltam, ez úgy vele együtt járt a nyilvánosság. Ez nagyon jó, mert belegondoltam, hogyha véletlenül nem lett volna ez az előéletem, talán sokkal nehezebb lenne, mert mindig szeretettel, kedvesen megjelenni, ahova meghívják az embert, ez nem csak elhatározás kérdése, hanem ez egy belső érzés, és hogyha ez nem jön át, akkor inkább el sem menjen az ember. Azt lehet mondani, hogy példaértékű tulajdonképpen az a családi élet, amit önök képviselnek. És most a közelmúltban az országjáró turné kapcsán tett egy olyan kijelentést, hogy ma Magyarországon lelki romokat kell takarítani. És érdekes volt, amikor olvastam ezt a mondatot, mert valahol ezt érzi az ember a mai magyar társadalomban, amikor körülnéz, hogy rengeteg panaszkodás, rengeteg válás, rengeteg olyan probléma, akár párkapcsolati probléma is még sorolhatnánk, ami valahogy nem engedi az embereket kiteljesedni, nem engedi az embereket boldoggá lenni. Ezzel szemben ugye látjuk önöket, és nézzük a gyerekeket, és látjuk azt a példát, és hát kimondom, jó önökre nézni. Hogyan érzi, hogy ebben a szerepkörben mennyire tud így hatni az emberekre, mennyire tud így hatni a társadalomra, hogy valamiféle segítséget adni ahhoz, hogy ezeket a lelki romokat hogyan takarítsuk el? Olyan szempontból nehéz, hogyha én egy olyan környezetben kezdem el mondani a gondolataimat, ahol esetleg kétségben vonják, hogy most én miért beszélek ilyesmit, hiszen nekem más az életem, mint esetleg az övéké. Én senkit soha nem szeretnék se tanítani, sem kioktatni. Én csak azt tudom mondani, hogy miután már ezért elég idős vagyok ahhoz, hogy van múltam, és vannak emlékeim az életemből, én is voltam fiatal házas, és ugye most már nagymama, hogy bizony az életben folyamatosan az embernek önkontrollal kell élnie. Folyamatosan számba kell venni, hogy amikor panaszkodom, akkor az a panaszkodás mihez képest? Mert hogy az előbb mondtam, hogy lelki romok vannak, és nem pedig fizikai romok. Az ország nincsen lebombázva, a hidak nincsenek felrobbantva, és most lehet, hogy nagyon furcsán hangzik, amit mondok, de tényleg nincsen, mert az én gyerekkoromban még így volt. Körülvett Budapesten a felrobbantott hidaknak a vízbe nyúló maradványai, és az ország romokban volt. Most minden áll, minden szép, minden jó, talán mindent jobban meg lehet kapni, mint akár a nyugati országokban, amire mi mindig vágytunk. Az üzletek tele vannak árucikkekkel, az a gyönyörű pünkösdi rózsa virágzik és süt a nap. És akkor az ember elfelejti ezeket a szép dolgokat a hétköznapokban, és mindig csak a saját bajainkkal vagyunk elfoglalva. Ami van, mindenkinek van, nekem is vannak problémáim, és voltak is, és feltétlenül lesznek is. De az nem lehet elég nagy ahhoz, hogy elrontsa az embernek azt a fajta optimizmusát, ami miatt igazán érzi, hogy holnap is van nap, és holnap is újra kell kezdeni, vagy folytatni, hogy még jobb legyen. Katalin, azt, hogy mennyire viselte meg az önt, ha már a család összetartó elejénél tartunk, hogy a lánya, hát Amerikában él, hát szerelmes lett, oda költözött, ezt el kell fogadni egy édesanyának? Én úgy látom, hogy most egyre több édesanya fogadja el ezt a helyzetet, hogy a gyermeke rövidebb, hosszabb időre világá megy, idézőjelben a világá megy, ami jó is, mert megtanul a gyerek alkalmazkodni, sok mindennel szembesül, amit talán nekünk otthon nem sikerült megtanítatni nekik, hiszen próbáltuk őket mindig körülvenni minden jóval, nekik kell most megtanulni lemondani, nekik kell most, ahogy mondtam, alkalmazkodni, beosztani a pénzt, netán még kicsit szenvedni is. Ez egy nagyon fontos tanuló idő a fiatalok számára. Én mindig azt szeretném, hogyha aztán a fiatalok haza is jönnének. Ami a mi esetünket illeti, az nem olyan szomorú, mert azért én egyébként többször találkozom a lányommal, sőt hosszabb időt is töltünk együtt, hiszen ők nyaranta hazajönnek egy olyan 4-5-6 hétre, és akkor 24 órából 24 órát vagyunk. Szoktam mondani, hogy na, akkor nézzük csak meg, hogy akinek
Pécset és Debrecenben élnek rokonai, hogy találkoznak ők egy évben, hányszor töltenek mondjuk 6 hétig 24 órát együtt, én azt hiszem, hogy kevésebb ennek adatik meg, és egyébként is minden pillanatot, amit együtt töltünk, azt úgy éljük meg, hogy az valami csoda és ajándék, hogy együtt lehetünk. Gréta és Petra, ők itt vannak és közel vannak. A nagymama szerep és a nagyszülői szerepe saját tapasztalatból is mondhatom, látja az ember teljesen más, mint a szülői szerepkör, és sok nagyszülő elmondta már nekem, hogy nem lehet összehasonlítani a szülő és a nagyszülő kérdéskört. Önnek mit ad a hatunoka, és mennyi idejük marad most rá? Én nagyon sokat voltam együtt a hatunokából négyel közvetlenül, hiszen ők kartávolságra élnek az otthonunktól, és minden nap volt egy-két gyerek a kezemben. Most ez egy kicsit csökkent ez a bizonyos gyakoriság, de ez nem csak azért van, mert én is új helyzetben vagyok, hanem mert iskolaidő van. De amit vége az iskolának, akkor az unokák jönnek, és akkor sokat vagyunk együtt, és ezt azért vezettem mennyire vissza, hogy én azért egy picit úgy is voltam velük, mint hogyha az édesanyjuk lettem volna, mert sokat voltak velem. Tehát én nem tehettem meg azt a nagymamai luxust, hogy én csak szeretem a gyereket, dédelgetem, és még talán picit rontom is, hanem nekem még azért nevelgetni is kellett őket. Most már nem kell nevelgetni őket annyira, mert már az édesanyjuk is, meg az idő is neveli őket. Most már lehet őket úgy kényeztetni, meg szeretgetni, ahogy annak idején úgy szerettem volna. Egyébként én ilyen puszilgatós nagymama vagyok, amikor, hogyha jönnek, és már nagy fiúk a fiúk, és azért még mindig kérem, hogy na ugorjál föl, hadd fogjalak meg, és akkor olyan kedvesen elnézően, akkor dobbant egyet, és akkor felugrik, hogy én megölelhessem, mert úgy, ő nem tudja, de talán érzi, hogy nekem fontos. Az utazást érintettük, és hát önöknél mondjuk az utazás nem idegen terep, az a rengeteg diplomáciai munka, amit a férje végzett, és hát ezáltal természetesen ön is abban is partner volt, azért azt hiszem, hogy ez is egyfajta rutin. De mondjuk ilyenkor, amikor jön a nyár, akkor mindig jó előre megtervezni, hát most biztos, hogy meg kell tervezni nyilván, de szoktak így tervezni? Vannak különleges úti célok? Vagy már úgy elég volt az utazásból, és nagyon jó itthon Magyarországon? Nem vagyunk nagy tervezők, mert az élet tervez a nálunk, tehát hogyha jön egy feladat, akkor az esetleg mindent felborít, minden tervünket, de nem is nagyon voltunk tervezősek. De ha volt program, és az tudtuk előre, akkor arra készültünk. Ami a nyaralást illeti, mindig viccesen szoktam mondani, hogy én nem is tudom, hogy kellene nyaralni. Ha nekünk lenne egyszer annyi időnk, amikor nyaralni megyünk úgy, ahogy általában szoktak az emberek, akkor nem tudom, mit kellene ott csinálni. Mert hogyha mi külföldre utazunk, akkor általában vendégül látnak bennünket, feladat van. Nyilván a férjemnek, hát általában neki, mert nekem nem nagyon, de akkor én, mint a hölgyekkel együtt jövök, megyek, az nem nyaralás. Ha meg nyár van, és volna lehetőség egy kicsit kikapcsolódni, akkor megjönnek az a nagylányomék, Alexáik Amerikából, akkor meg azért teszi ezt az ember félre, ezt a programot, de együtt vagyunk, és kicsit szoktunk irándulgatni, utazni nem nagyon szoktunk, hiszen sok utazáson bőven. Néha van úgy, hogy a televízióban látunk egy-egy szép útleírás, hogy mutatják, hogy erre, és mindig állat, hogy na ide elmegyünk, vagy előveszünk egy útikönyvet, akkor azt föllapozzuk, és akkor szinte beleéljük magunkat, hogy na hát már itt is voltunk, hát akkor most már tudom, édesek kellene elmenni. Nincsenek nagy terveink ezzel kapcsolatban. Hát azt hiszem, hogy adja magát a kérdés, hogy mi a legfontosabb cél. Most természetesen, és én érzem, hogy az ön életében nagyon fontos az, hogy a férjének valamilyen szinten kisegítő társa, tehát ezt a kisegítő társat nyilván a karrier szempontjából is értem, és biztos vagyok benne, hogy ez most az elnöki székben is valahol így van, de természetesen a first lady-től, bocsánat, hogy ezt használom, mindig várnak valamit, és mindig figyelik azt, hogy na most ők mire készülnek. Arról már nem is beszélek, hogy az ön ruhatárát is már számos újság kielemezte, frizura, minden ez azt hiszem ezzel jár, de mégis, hogyha azt kellene összefoglalni, hogy erre az időszakra ön mit tűzött ki magának célul, akkor mit mondana? Hát azt hiszem, hogy ön már megfogalmazta az előbb csak kérdés formájában a válaszaimat. Ami a főszédiséget, igen, én nem szeretem ezt a kifejezést, mert Magyarországon ennek nincsen kultúrája. Magyarországon az elnök felesége van, aki nem ugyanaz, mint Amerikában esetleg. Bocsánat, hogy közbevágok, hogy én már olvastam olyat is, hogy az ön férjére azt írták, hogy köztársasági celeb. Hát én akkor megkapaszkodtam egy pillanatra. Ilyeneket nem olvasok. Én próbálom elkerülni azokat a sajtóorgánumokat, ahol esetleg
olyan kritikákkal illetnek bennünket, ami... Nem kritika volt. Nem kritika hát ez volt. Nem egy nagyon pozitív dolog, mert tudjuk, hogy a celeb az egy takar egyfajta érték nélküli ismertséget. És azért nagyon sok színész és művész mondja, hogy csak azt nem mondják, hogy celeb vagyok, mert akkor nem ért semmit az életem munkája, ha besorolnak az esetleg az ilyen különböző valóságshow ismert szereplői közé. Szóval visszatérve, hogy a kérdésben, hogy igen, hát ez egy más helyzet, én valóban nekem az a feladatom, az a célom, hogyha a sors így jött, és a Jóisten is így akarta, én ebben a helyzetben nekem úgy kell élnem, hogy amikor feladat van, akkor azt én el tudjam látni. Ami a külsőmet illeti, pedig ez egy tudatos dolog, hogy én jól érzem magam ezekben a szép ruhákban, és próbálom biztatni a magyar hölgyeket, hogy bátran viseljük, örüljünk, hogy nekünk is van nemzeti viseletünk. Bárki bármilyen nemzetinek érzett ruhát fölvesz az ünnepnapjaikon, akkor azt büszkén viselje, hiszen körülöttünk lévő országokban ennek nagy hagyománya van, mindig csak másokról beszélünk, hogy de jó, nekik van, nekünk is van, mi is viselhetjük. És hát visszatérve még arra, hogy mit, hát próbálok megfelelni a feladatnak. Azt, hogy telik egy napja, butaság lenne megkérdezni, hiszen gondolom tele van írva jó előre a naptár, és rengeteg program feladat, ahogy utaltunk rá, de hogy telik az a nap, amit ön igazán élvez? Most ez nagyon közhely, hogy élvezek minden napot, ami és teljesen vegyesen a feladattal, de ha már így, az a nap, ami úgy kezdődik, hogy reggel tenisz, azt nagyon szeretem, mert már előző este is úgy készülök rá, hogy másnap reggel nekem is sportszerűen időben fel kell kelnem, be kell melegítenem, ott vagyok a pályán korábban, még a vonalakat is kiigazítom, páros játszom társaimmal együtt, és várom őket, és nagyon izgatott vagyok. Ez egy teljesen barátságos játék, soha nem vérre megy a küzdelem, hanem csak arról, hogy játszunk. De azért én igyekszem a társamnak megfelelni. Hát igen, de az idő megy, és az idő múlik, és ez nem segíti az embernek elő azt, hogy a teljesítménye jobb legyen, de azért igyekszem ezeket a dolgokat. A másik napok, amiket nagyon szeretek, még amikor civil lehetek, és akkor visszamehetek a régi életembe, ami egyébként teljesen párhuzamosan van a hivatalos életemmel, mert a bevásárlás, az ügyintézés, a gyerekekkel való találkozás, ez hétköznapi dolog, vinni őket, hozni őket, ha van rá lehetőségem, menni vásárolni a tejboltba, a húsboltba, a kisközértbe, a postára. Ezek nekem nagyon jó dolgok, mert sok ismerős van, és akkor jó velük találkozni. Hogy érzi őszinték önhöz az emberek? Igen, mert az a közeg, akivel én találkozom, azok az emberek, akik megszólítanak engem, ők jó indulattal is kedvesen, biztatóan szólnak hozzám. Aki nem szól hozzám, az se bánt. De hát ez nem azt jelenti, hogy nekem hozzám mindenkinek kell szólni, csak hogy esetleg látom, hogy felismert, de nem mond semmit, vagy... Tehát ez teljesen természetes, hogy a világról mindenki másképpen gondolkodik, vagy van, aki kicsit kedvesebb, nyitottabb és közvetlenebb, és ezért megnyilvánul. Nem nagyon szoktam ezzel foglalkozni. Én próbálom ezeket úgy kívül rakni az életemben. Ez ne legyen nekem probléma, hogy most engem szeretnek, vagy nem szeretnek. Olyan vagyok, mint amilyen vagyok, és talán maradok is, mint ahogy az előbb mondtam. Egyébként nehezen viseli mondjuk a kritikát? Vagy hogyha valaki negatív üzeneteket sugal? Csak az igazságtalan kritikát. Az igazságtalant azt nehezen, mert én sportember voltam, meg férjem is az volt, meg még az is, azok is vagyunk. Szokták mondani, hogy katona civilben is katona, tehát a sportoló egy életen át megtartja azt az attitűdöt, amivel ő talán egy bizonyos területen sikeressé vált, és azért ott a teljesítmény döntött, és a teljesítmény határozta meg a végeredményt. Én, mint tornász, ugye megcsináltam a gyakorlatot jól vagy rosszul, azt szerint megkaptam az végítéletet. Férjem vívó volt, ő vagy legyőzte, vagy kikapott az ellenfelétől. De amikor olyan kritikát kapunk, amit tudom biztosan, hogy nem igaz, az rosszul esik, mert én nem gondolkodom úgy, hogy bárkit is bántsak, vagy bárkire is mondjak olyat, ami nem igaz. De ez még mindig a civil gondolkodás miatt van, és ez az én hibám, úgyhogy mostanában már azért próbálom elkerülni azt, hogy nem olvasgatok olyan újságokat, vagy esetleg nem futok bele direkt olyan dolgokba, hogy az nekem rosszul essen.
Hát nyilván rengeteg mindent lehetne még kérdezni, és számos kérdés van az ember fejébe, de az, ami engem igazán érdekelne, hogy azért egy ekkora tisztség hogyan változtatja meg önmagát az embert. Ha én így kívülről ebbe belegondolok, én biztos nagyon megijedtem volna, hogyha kiderült volna, hogy az én férjem köztársasági elnök lesz. Tehát gondolom, hogy félelmek, meg tényleg, hát amire úgy próbált utalni ön is, hogy próbál az maradni, aki volt, de nyilván ez azért nem lehet 100%-osan megvalósítani. Mégis érez-e már valamiféle ilyenfajta változást, hogyha teljesen őszintén akarunk válaszolni, akkor egy ilyen pozíció mi az, amit elvesz az embertől, és esetleg mi az, amit ad neki? Ha valamit éreztetek változást, az az, hogy én nagyon nyitott ember vagyok, és nagyon szeretek rögtön szívembe fogadni olyan embert, aki szintén kedvesen fordul hozzám. De azt vettem észre az elmúlt időben, hogy sokan visszaélnek vele, amit nem onnan tudok, hogy rögtön érzem, hanem esetleg visszahallom, vagy kicsit óvatosabbnak kell lennem, az nem azt jelenti, hogy ne barátkozzak, meg ne viszonozzam a mások szeretetét, de egy picit meg kellett komolyodnom ilyen szempontból, és erre nem volt soha késztetésem, hogy én még komolyodjak, hiszen olyan voltam, amilyen. Ez az egyetlen egy talán, amire, mert felelősségem van, mert nem ronthatok a helyzeten, hogyha ha a férjem dolgozik, és iparkodik, én nem ronthatok a helyzeten, hogy én valami rosszat csináljak, vagy esetleg mondjak. Számos pillanatra büszke lehet az életében, én azt hiszem. Az olimpiai ezüstérem, a három gyerek, és tényleg a tévétorna is sorolhatnánk. Tényleg biztos, hogy más embernek akár egy életben egy ilyen dolog jut, ki tud-e valamit emelni? Mi az, ami a legszebben csillog? Egyik épült a másikra. Kezdve azt, hogy a gyerekkorom a sport, aztán a család, aztán a már feleség szerepe, meg megmaradtam anyának, meg ugye nagymamának. Ezek egymásra épülő feladatok. Soha nem volt betervezve semmi. Minden úgy jött, vagy abból már adta a lehetőség, hogy most mi a következő feladat, vagy ránk találta a lehetőség, és annak kellett megfelelni. Nem tudnék kiemelni semmit. És olyan távolban van már az én, ahogy most itt Szekszárdon vagyok, és a gyerekkoromra emlékezem, és nem most vagyok először Szekszárdon hosszabb ideig, mert ősszel itt voltak az unokatestvéreim, még Ausztráliából 4 olyan unokatestvérem, akik már azt hiszem 4-en voltak 350 évesek összesen, és együtt jöttek, és csodálatos volt, hogy megélhették, és mi másik unokatestvérek mentünk velük, és jártunk itt, és minden közös helyet megtaláltunk, és akkor éreztem azt, hogy messze van az az időszak, amikor gyerek voltam. Messze van már az is, amikor fiatalasszony voltam. Már amikor nagymama is. Most megint egy olyan csodálatos dolog előtt állok, amit nem is értek sokszor, ha reggel fölkelek, hogy mi történt velem? Biztos ez is, biztos, hogy ő az elnök, én meg a felesége. És akkor azt mondom, hogy igen, hát most ez a feladat, és ezt kell jól megcsinálni. Ehhez a feladathoz kívánunk sok-sok erőt, jó egészséget, és hát minden szépet és jót. Köszönöm szépen, Katalin asszony, az interjút, a nézőknek a figyelmet köszönjük, várjuk önöket legközelebb is, viszontlátásra!